Sziasztok! A Nem Csak Vadvízi Horgászat csatornáját látjátok. Köszöntök minden kedves nézőt. Lejöttem egy szabadnapi pecára, Bölcskére. 10-11 óra környékén járok. Jelen pillanatban most végeztem a kipakolással. Nem kapkodtam. A mai célhalunk keszeg, ponty, amit a Duna ad. A felszerelésre röviden a jobb oldali rövidebb bot egy Bidöme Teamfeeder Powerfighter Boatfeeder 270-es, jobb oldalon pedig egy Tornado River Carp 360 RXH található, ez az új botja a döméjéknek, ezt most megpróbálom valami nagyobb hallal felavatni. A Tornádon egy metódkosár van, gumikukoricával, majd a csalikat cserélgetem, elég sokféle van nálam. A jobb oldalin a bal oldali kisboton pedig egy 40 centis előke van, amin egy 14-es apró polog van. Egyelőre így csontival próbálkozok. Napközben, ha nagyon nincs semmi, akkor valószínűleg mind a kettőnél csontira fogok váltani, hogy lehessen mit megmutatni. Jó, az idő az egy kicsit olyan fura. Nyár lévén, nyár ellenére konkrétan nincsen 20-22 fok, árnyékban meg határozottan hűvös van. Most jött tegnap egy nagy hidegfront, meg is volt az első kapás a kisbotra. Megjött sajnos a hidegfront, a lehűlés. Megnézem, hogy ez mit fog eredményezni a halaknál. A víz az letisztult, szép, nem zavaros. A part megfelelő, árnyékba is vagyok, tehát minden ideális egy jó pecához, már csak a halak kellenek. Tartsatok velem! Nézzük, mit ad a Duna. Jó, a partot elég jól ülik, annak ellenére, hogy hétköznap van. Ott is sátoroznak tőlem jobbra, ott van egy nagy homokos plac. A helyszín Bölcske. Itt már egyszer voltam, két kövezés között vagyok, egy ilyen öbölben, ahol az öböl jelleg ellenére nagyon húz a víz, tehát a 30 g-os kosarat elviszi, tehát majd le kell cserélnem nagyobbra. Nem dobálok messze, legalábbis a kis bottal semmiképp. A nagy boton metód van, ott valószínűleg keresek majd 80 g-os metód kosárot. Keresőpecát fogok alkalmazni. Jó, az a tetőanyag egy kekszes aromával van ízesítve, van benne pellet, egy alapvetően halas kaja, Carp Zone Fiestának a halasa. A csali csonti, meg különböző kütyük. Az előke hossz majd napközben a szükségesnek megfelelően majd állítgatom. Van nálam pár darab pinki, meg giliszta is. Igen. Megvan az első gép. Első halunk ez a Dunai szörnyeteg. A kosarat lecseréltem egy 60 g-osra. A csali az marad ugyanaz. Gumival klipszeltem ki a dobástávot, jelölve is van. Van egy kis maradék csontim, azt is fogok tenni az etetőanyagba, de csak a kosárba, hogy a metódot ne rúgják szét. Bár annyira ezzel nem élnek, de van bennük egy-két izgőmozgó egyed. Egy 5-6 órát fogok maradni. Ez a terv. Megvan az első hal. Méretét tekintve valószínűleg keszeg. És nem nagy. De már valami történt. Na, egy szép bővérkezik.
Ím egy szép dévér. Mehet vissza. A csali ez így néz ki. Két csonti hosszába. Egy a végére, hogy mocorogjon. Kapás. Na. Hosszú idő után végre egy normális hal. Nem is tűnik rossznak. Az a gyerekponty. Igen, gyerekponty. Na, csak sikerült pontyot fogni. Basszus, kocs. Megy ám, életen alul. Na, viszont fogni jó volt. Következő hal. Jogász van. Igen. Apró keszekféle. Egy bodorka. Következő egy bodorka. Következő hal. Nem is rossz. Hogyha nem bot. Nem, ez hal lesz. Akkor jó a vége. Gyerekponty. Igen. Mindjárt azt tesszük a holodra. Ezt nem. Na. Jó, japa.
következő van. Már megítettem? Egy újabb bodarka. Ezt hiszem ide jövök mellé gyűjteni. Főszerelem fel a közérés, és jövök mellé. Látjuk a halakat. 2 napja itt ültünk, semmit nem. Semmit? Az nagy baj. Na akkor gyerekek, most egy kis csendet kérek, jó? Ami kiveszem, mert videó készül róla. Hát ez ebben nem tagoltuk. Isten ez. Egy újabb hal. Az egy gyerekponty. Egy újabb apró ponty. Na, ez a mai nap legnagyobbja. Na. Egy újabb ponty. Nem csak vadvízi horgászat csatornáját láttátok. Köszönöm a figyelmet. A like, ha tetszik, iratkozzatok fel az új tartalmakért. Nem jár semmiféle kötelezettséggel. Annyi videó pedig nem lesz, hogy összeszemeteljem a kezdő oldalatokat. Jó, holnap is eljövök egy bölcskei Dunai pecára, csak máshova. Valószínűleg a 2 lesz összevágva még egyelőre. Halbőség függvénye. Köszönöm, görbüljön. Egy újabb helyszínen vagyok, megint egy kő mögött. Van tőlem nem messze egy sziget. Kicsit dobtam ólommal, megnézegettem, kb. 3-as, 4-es vízen van. Ezen az oldalon egy kicsit keskenyebb. Megpróbálom ezt a nagy dunai szakaszt megnézni, hát ha jobban járják a halak, mint a nyugodtabb vizeket. Jó, a felszerelésem az egy Trabuco Ultimate Gigant Barbell Twin Tip 420-as. Ez egy különleges ilyen, ez is ilyen márnázós bot, 3 részes 420-as. Itt van egy külön avon tagja, vagy külön tagja, ami rezgőspiccel, beépített rezgőspiccel rendelkezik. A másik boton pedig a Tornado River Cup 360 RXH. Ez kísérleti fázisban van, bár már 8 pecám volt vele, és nem lesz a kabalabotom. Jó, nem nagyon sikerült vele értékelhető halat fognom. Egyet, amit tudtam, azt pedig nem sikerült elindítanom a felvételt, tehát egyelőre még nem a kedvencem kabala szinten, de összességében maga a bot azt megfelelőnek tartom.
Ha lesz róla akkor lehet a végén egy picit még beszélek. Egy olyan 4 órát leszek körülbelül a víz mellett, max. 5-öt. Az etetőanyagom egy fokhagymás, erősen magos, nehéz etetőanyag. Van benne egy kis erjesztett mag. Lehetséges, hogy teszek hozzá majd sajtos varsavas peletet is. Ezt majd még eldöntem. Attól függ, hogy mennyi hal lesz. Az előkékhez különböző hosszúságúak lesznek. A Barber Gigant Boton, a Trabukkon, oda egy hosszabb előkét tervezek, azon full Fonoginor van. Hát sajnos 10-es van fölrakva erre az orsóra. De egyelőre nincs, most csak megnézem, hát ha bírja. Jó van, hogy ennek a végére kötöttem be egy pár centi erőgumit, hogyha nagyon erősen vágnék be, vagy hirtelen, akkor ne szakítsam ki a hal szájából a horgot, jó? 100 g-os kosár, házi körmözéssel. Egyelőre keresem a halat, bár lehetséges, hogy második dobásra majd be fogok klipszelni. Ez is egy csodálatos készség. Nagyon érdekes kialakítás. Jól emlékszem, mögöttem nincs semmi. Körülbelül az a táv lesz a megfelelő. Remélem. Nincs 4-es víz. Jó, megnézem, megáll-e. Szerintem meg fog állni. Jó, a másik botot azt ide magam elé fogom bevetni. Ott szerintem mélyebb vizet fogok találni. Jó, a másik boton is egy kisebb horog lesz. 8-as, 10-es. Oda egy picit hosszabb előket terveztem, ha megtalálom. Na, egész jó. Megvan az első hal. Szép keszeg. Na, ez jól indul. Bodarka. De szép bodarka. Itt az első szép halunk. Hú, de gyönyörű. Csoda szép hal. Mehet vissza. Na, már ezt a méretet is szépen jelezte a kapásjelző. Az idő gyönyörű, a víz tiszta. Bár itt azért némi úszadékot látok, de ez elhanyagolható. Viszont a hajóforgalom az, amióta itt vagyok, elég nagy volt. Csónakok, jönnek-mennek a különböző uszályok, kettelésből tartott hajók. Volt 3 jetski is az előbb. Tehát lesz itt, úgy nézem, hajóforgalom. Fish on. Na, végre egy keszek. Karika keszek.
Na, egy újabb hal. Egy bodorka, szép bodorka. Nem egy szép bodorka. Ez is ez. Na, megtaláltam a halakat. Lecseréltem a merevebb botot a lágyabbra. És oda dobtam, ahol az előbb fogtam az apróbb halat, úgy látszik működik. Kicsit demonstrálja a tornádó érzékenységét. Szerintem ez egy apró keszeg. Jó, meg is van a keszeg. A harmadik hal a tornádóval. Azért nem egy keszegezős pálca. A part előtt kezdem el érezni az apró halat, így után rajta. Bár tény is valahogy nagyon pici. Egy apró keszeg. Bővérkeszeg. Egy újabb hal a tornádon. És olyan rossz. Na. Megvetszed. Egy újabb tévér. Nem, bodorka. Fú, te szép bodorka. Sőt, ez nem is bodorka. Na, egy újabb tornádós hal. Na. Fejt kinémi a leállást.
Túráltabb keszeg. Karika. Na, ez már egész szép. Nagy szép karika. Na, itt a következő van. És valami apró keszek. Bodorka. Apró bodorka, de szépen elhajlította a spiccet. Egy kis bodorka. Tornádó. Egy újabb hal. Egész jó súrta ezek rajta. Jó súly volt, de inkább növényzet. Na. Az egy újabb bodorka. Vagy keszeg. No, bőven. Nem bodorka, de szép. Azt egyszer. Egy gyönyörű dunai bodorka. Jó, már annyi. Köszönöm a figyelmeteket. Az idő engedi, eljövök holnap is.
Valószínűleg több pecából lesz összevágva egy értelmezhető és használható videó. Köszönöm a figyelmeteket. Még egyszer like, ha tetszik, iratkozzatok fel a friss tartalomért. Görbüljön!